Na bassza meg, ez még amikor az ősszel fektettem és elsimítottam ezt a betont, akkor még nem ért le ez az ajtó. De hát ezek ilyenek, ezek a dolgok, hogy ahogy változnak az évszakok, hogy most a különböző hőtágulás vagy mi okozza, nem tudom, de hát eljött az az idő, amikor elkezdett leérni a garázsajtónak az alja. Itt több helyen, hát ugye nem vagyok egy profi kőműves se, meg lakatos se, meg semmi se, hanem mindenben inkább ilyen autodidakta, és hát ezért nem teljesen sima a beton, vannak ilyen kis pupok rajta, és valamelyik pup hozzáér a vashoz. Az ősszel még nem így volt, de ez van, biztos te is tapasztaltad már, hogy a kertkapu is, amikor hideg van, akkor máshogy csukódik egy kicsit, valahogy így másképp állnak a dolgok, amikor változik a hőmérséklet. Nyilván tavaszra megint ugyanúgy elmúlik ez, és akkor meg simán el fog érni fölötte az ajtó, de addig se akarom így hagyni. Nyilván ezt meg tudtam volna előzni azzal, hogyha nem centizem ki ennyire, és egy kicsit nagyobb helyet hagyok közte, de mindegy, most már így jött ki. De nem akarom addig se így hagyni, mert egyszerűen zavar, hogy így elakad, nem szeretem a hangját se, így koptatja is a vasat, a beton, semminek nem jó. Úgyhogy kezdek vele valamit, tehát két dolgot tudok vele kezdeni. Ugye az egyik, hogy leszedhetnék az ajtónak az aljából is, de ahhoz le kéne emelni a helyéről az ajtót, amit nem akarok megtenni, mert baromi nehéz, és én meg már nem vagyok fiatal, meg utána visszarakni is egy kényszenvedés lenne, meg egyébként nem akarom a vasszerkezetet se gyengíteni azáltal, hogy leköszörülök belőle mondjuk 1 millimétert, és úgy a zártszelvény falvastagságát felére csökkenteném. Úgyhogy a betonból fogunk lecsiszolni, és itt amúgy látszik is, hogy itt van ez az egyik pup, látszik, hogy itt ért el a vas, meg itt is egy ponton, meg nyilván majd még, ugye ahogy köszörülök, vagy szedek le belőle, akkor majd még nyitogatom, és akkor ahol kell, ott még szedek le belőle. Na jó, de hogy mivel? Hát ehhez vettem direkt ilyen betonhoz, illetve kőhöz való csiszolókorongokat, ez Parkside mind a kettő, és nem azért azt vettem, mert szerintem ez lenne a világon a legjobb minőség, hanem azért, mert baromi olcsó volt, tehát mondjuk márkásból egy ilyen kő vagy beton csiszoló koronga az ilyen 10-15 ezer forint, ez meg azt hiszem 1500 vagy 2000 forint volt darabja, és szerintem ilyen itthoni célra, főleg ilyen nagyon kevés egy-két dolognak a leszedésére bőven megfelel. Nekem van egy ilyen készletem, ebben ilyen kő és beton vágókorongok vannak, ez megvan már vagy 10 éve, azóta az öcsém is használt belőle egyet a saját építkezésén, meg én is már egy csomószor használtam, és még mindig működnek, és ez is ilyen pár ezer forint volt, úgyhogy én nem vagyok semmilyen kereskedelmi kapcsolatban a Parkside-dal, egyszerűen csak vannak dolgaik, amik annyira jó áron vannak, és mégsem nagyon szarok, hogy én szoktam használni. Na, szóval itt van ez a két korong, két különböző alakú, 125 millis átmérőjű mind a kettő, ugye sarokcsiszolóhoz való, és az egyikre azt írja, hogy removing larger areas, tehát nagyobb területeknek a csiszolására való, a másik pedig higher grinding speeds, tehát gyorsabb csiszolási sebességet lehet vele elérni. Hát igazság szerint nem tudom nekünk melyik lesz a megfelelő, most én ezt a feketét fogom kipróbálni, ez ilyen alakú, és akkor itt ezekbe a fém blokkokba így, hát nem sok, egyébként ilyen blokkonként néhány szemcse érződik, csak elvileg ilyen ipari gyémánt szemcsék vannak így beleágyazva, és azokkal fogja tudni csiszolni a betont. Az ilyesmire, mivel ez porzik, mint az állat, érdemes a legszarabb sarokcsiszolót használni, hát ha neked csak egy van, akkor így járt el. Nekem szerencsére van 3, és amint látod, ez már tiszta por, mert múltkor is valami téglát, vagy mi a fenét vágtam vele. És hát ezt fogom most is használni, mert ezért a gépért a legkevésbé kár, ez már elég sok mindent kapott az életben. Úgyhogy
Úgyhogy ja. Hát arra figyelni kell, hogy picit eléri ezt a védőburkolatot, meg látod, hogy jobban kilóg, ugye egy ilyen döntött a formája, és valójában így kilóg a burkolat alól, szóval vigyázni kell azzal, hogy mindenképpen így szét fog a szemcséket lövöldözni minden irányban, úgyhogy érdemes védőszemüveget használni, meg hogy ne süketülj meg, természetesen fültokot, mint mindig, amikor hangos dolgokat csinál az ember. Na nézzük. És hát arra érdemes figyelni, hogy azért ez elég könnyen bele tud kapni a betonba, tehát meg kell próbálni így ügyesen, vízszintesen a beton síkjára párhuzamosan tartva, óvatosan, hozzáérintve kis felületet csiszolni egyszerre. Hát na nézzük. Nagyon facán viszi. Na hát nagyon keveset ment, de hát mondjuk az alatt nem is kopott meg, látod, éppen csak lekopott róla a fekete festék. Itt ezt a kis részt csiszoltam le, ahogy láttad, tök jól, gyorsan vitte, és az ajtó pedig szuperül nyílik. Hát ez a videó ennyi lett volna összesen, nagyon sokkal többet nem tudok erről mondani, hogyha ilyen jellegű problémád van, de ez egyébként másra is jó, hogyha például egy kerítés lábazaton mondjuk a zsaluzás csúnya lett, és le akarod simítani, vagy nagyon sok minden más esetben lehet szükség arra, hogy egy beton felületét az ember megtisztítsa, és ennél egyszerűbb vagy lesimítsa, és ennél egyszerűbb, meg olcsóbb megoldás erre nem nagyon van, mint egy ilyen sarokcsiszolóba rakható korong. Hát vannak egyébként, a Vevoron is van olyan komoly ilyen 900 meg 1000 euró körüli áron ilyen tologathatós betoncsiszoló gépek, amivel így nagy felületeket lehet faszán lecsiszolni, de hát ez nem egy barkácsgép nyilvánvalóan, meg az embernek otthonra olyasmire nincs is szüksége, de egy ilyennel egész sok mindent egyszerűen és olcsón meg lehet oldani. Remélem, hogy tudtam tippet adni nektek ebben a videóban, és ami hasznos lehet. Ha igen, szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb, ugyanis itthon haladnak tovább a dolgok. A pincét már elkezdtem kiásni, körülbelül olyan 2,5 köbmétert már kiszedtem kézi munkával. Természetesen jön majd róla a videó, ahol többek között arról is lesz szó. Sziasztok!